Na csumpi, mivel LPS ürület van, ezért én sem adhatok ki belőle. A legújabbat akartam volna, ugye a 3-as széria, de sajnos abból már nem volt, viszont a 2-esből volt, úgyhogy egyik barátnőm olyan cuki volt, és meg ajándékozott 2 kis figurával, úgyhogy bontsuk is őket ki. Nézzük amúgy meg. Nem tudom, mennyire fog látszódni. Olyan kis cukis áruk vannak benne, hogy csak na. Mutatom esetleg a kódot, a sorszámot, hogyha valakinek esetleg kellene. Na nézd, na bontsuk és kifele. Jaj, nem tudom, hogy kell amúgy szépen kibontani, úgyhogy szerintem szakítom. Jaj, de szenvedek. A szakszerűs kibontás. És itt is van. Ma lássuk, milyen cukiságot rejt. Úristen, de cuki, és milyen kis puha. Nagyon-nagyon cuki. És kártya hozzá. Kis aranyos, illetve volt hozzá még egy ilyen kis korong is. Aranyos, nagyon-nagyon cuki. Nézzük a többit. Hűha! Hát azért itt lehet mit gyűjtögetni. Másik oldal? Úristen! Hát azért jó sok van. Nem is tudom, melyik lehetne a kedvencem. Na mindegy, lássuk a következőt. Közben átnéztem, jó a kedvencem. Úgyhogy én a Stefnös békának nagyon-nagyon örülnék. Ó, de cuki, bár a kis zsiráf is aranyos. Na lássuk a következőt, mutatom ennek is a sorszámát, esetleg valakit érdekelne. Viszont ezt nem lehet szépen kibontani, úgyhogy tépjük. Hát, ha esetleg van ötletek, hogy bontsam ki szépen, akkor szóljatok. Na, már hogy nem akar kijönni, ez minek van benne? Na lássuk. Mintha. Úristen! Hát, mi ez a cukiság? És a kis feje is mozog. Ez nagyon aranyos. És van hozzá valami ilyen hógolyók, ha jól látom. Cuki! Ebbe is a kis kártya természetesen.